Sziasztok! A következő videóban bemutatom nektek az ingatlan Lulu feladatkezelő modulját. Mert az ingatlan Luluban nem csak ingatlanokat lehet kezelni, hanem velük kapcsolatos feladatokat is. Az ingatlan portfóliónkba belépve a feladatok menüpont alatt érhetők el az aktuális feladatoknak a listái. Milyen feladatok rögzíthetők egy ingatlan portfólióba? A feladat típusoknál lehet kiválasztani, illetve beállítani, hogy milyen feladat típusok legyenek elérhetők. Nekem már néhány feladat típus az albérletkezelési portfólió típus miatt alapértelmezetten már létrehozásra került, de lehetőségünk van egyéb feladat típusoknak a létrehozására is. Erre vannak előre előkészített sablonok is, illetve saját feladattípust is hozzáadhatunk. Van egy alapértelmezett feladattípus nevű sablonunk, megmutatom, hogy lehet egy ilyen sablont alkalmazni. Látszik, hogy 3 státusza van ezeknek az ebben lévő feladatoknak, felmerült, folyamatban, kész. Alkalmazzuk ezt a sablont, megjelent itt a saját feladat típusaink között. Mit lehet egy feladat típusánál beállítani? Nézzünk meg mondjuk egy albérleti megbízást. Alapvetően magának a feladat típusnak van egy neve, ezt tudjuk módosítani. Vannak hozzá tartozó státuszok, például megbízási előkészítés, bérleti szerződés aláírva, bérlő beköltözött, megtalálva, hirdetés, bérlő keresés, megbízás aktív, megbízás lezárva, vannak ilyen státuszok. Tartozhatnak a feladat típusokhoz státusz átmenetek, hogy mi az az ideális útvonal, amin egy feladat végig tud menni, és így végig tudjuk szépen követni a dolgokat. A feladat típusokhoz rögzíthetők adatmezők, ezek olyan kiegészítő adatok, információk, amik egy adott feladat típusra jellemzőek, például egy albérleti megbízás esetén ugye a hirdetési platformok, ahol hirdetve lett az albérlet, a kaució összegét, itt rögzíthetjük a megbízási díjnak a százalékértékét, a megbízási szerződés dátumát, a minimális bérleti díjat. De rögzíthetők egyéb adatmezők is, lista, értékek, igen, nem, mezők, dátumok, dátumidők, számértékek, pénznemek. Jó, mi az, ami még rögzíthető egy feladattípushoz? Különböző értesítéseket lehet rögzíteni. Ez mutatja, hogy milyen, hogy be lehet állítani, hogy kinek milyen értesítések menjenek ki, még státuszban és mikor. Ugye van, be lehet állítani, hogy mondjuk a bérleti szerződés aláírva státuszban, a státuszváltás után e-mail értesítés menjen ki magyar nyelven, hogyha a státuszban a napok száma a státuszban az 0, tehát hogy a státuszváltás pillanatában azonnali kiküldéssel. Kinek? A bérlőnek, aki az adott feladathoz rögzítésre került. Az e-mail tárgya, bérleti szerződés aláírva, kiválasztható, hogy milyen e-mail címről menjen ki ez az értesítés. Kedves partner, az ön bérleti szerződés sikeres aláírásra került, beköltözés részleteit az iroda egyezteti, mutatja, hogy az értesítés aktíva vagy nem. Lehet mindenféle mezőket beszúrni. Jó, meg lehet adni, hogy a nyelv igazítás a partnerhez, tehát ugye angol nyelvű e-maileket az angol nyelvű partnereknek küldünk, a magyar nyelvű értesítéseket a magyar partnereknek küldünk. Jó, itt mindenféle egyéb értesítéseket is lehet rögzíteni. A szerepkörök tekintetében ezek azok a partner szerepkörök, amik kiemelten ezekhez a feladatokhoz kötődnek. Ez opcionális dolog, bármilyen más partnert is, típussal is rögzíthetünk, egy szerepkörben rögzíthetünk személyeket a feladatokhoz. Vannak kiemelt adatok, adatkörök, ezek mire valók, például egy státuszváltásnál megadható, hogy a megbízás aktív státuszhoz milyen kötelező mezők jelennek meg, és ezeknek az értékez kötelező-e vagy nem kötelező-e. Nézzük meg a gyakorlatban, hogy néz ki mondjuk egy ilyen feladat rögzítés, az albérleti megbízásról beszélünk. Itt a feladat hozzáadása esetén kétféle módon is rögzíthetünk feladatokat, lehet egyedileg is rögzíteni feladatot, illetve van tömeges feladat létrehozás is. Nézzünk először egy
albérleti megbízást egy ingatlanhoz felrögzítve. Nézzük, kapcsolódó ingatlanhoz tudjuk ugye rögzíteni ezt a feladatot, kapcsolódó partnereket lehet hozzáadni, hogyha vannak mondjuk egy bérlőt, egy tulajdonost, ezek ajánlott partnerek, tudunk beállítani prioritást is, illetve felelőst is tudunk hozzárendelni, hogyha esetleg van, vagy szeretnénk. Mi történik, hogyha létrehoztunk egy feladatot, megjelenik itt a feladatnak az adatlapja, itt mutatja, hogy mikor hoztuk létre, milyen partnerek vannak hozzárendelve, további adatok megadhatók, kapcsolódó szerződéseket lehet csatolni, megjegyzést lehet hozzáadni egy adott feladathoz. Ha visszamegyünk a feladat listára, akkor itt látszik is, hogy a feladat itt megjelent nekünk. Feladatnak tudjuk a státuszát módosítani, és meg tudjuk tekinteni ugye a feladatnak az adatlapját. Meg lehet adni mondjuk a kaució összegét, ebben az esetben a megbízási díj százalékot, és mondjuk egy minimális bérleti díjat, mondjuk 120 000 forint, és akkor, bocsánat, ez 1 millió 2 lett, legyen 120 000 forint. És akkor így már tovább is léphetünk majd a következő státuszban, megjegyzést tudunk hozzáadni, és így gyakorlatilag egy feladatkezelőként tud ez működni. A feladatnak tudunk adni határidőt, tudunk adni felelőst, leírást, tudjuk módosítani a feladatnak a megnevezését. Ahol tovább léptetjük, van egy ajánlott következő státusz, amiben tovább tudjuk léptetni a feladatot, a megbízás aktív státuszba. Itt is ugye feldobja nekünk ezeket a mezőket, amiket itt megadhatunk. Hogyha ezt megadtuk, akkor léphetünk tovább a következő státuszba. Most a megbízásunk éppen aktív. Hogyha ezzel meg vagyunk, akkor léphetünk tovább a következőre. Hirdetés bérlőnek. Hogyha ez is rendben van, akkor a bérlő megtalálva, mehetünk tovább. Feladat státusza frissült. Itt láthatjuk az ügy történetét, hogyha szeretnénk. Mutatja, hogy akkor milyen állapotok, milyen módosítások történtek, ez státuszváltás, vagy adatmező frissítése. Vannak küldhető értesítések, ezeket az értesítéseket ki tudjuk küldeni az adott szerepkörbe, a tulajdonosnak vagy a bérlőnek, ha szeretnénk közvetlenül is, mutatja a kiküldött értesítéseket is a felület. Jó, hogyha a bérletű szerződést ugye aláírtuk, akkor visszamehetünk mondjuk a feladat listára, és akkor láthatjuk itt, hogy az egyes adatok egyrészt így megadásra kerültek, itt mutatja, hogy akkor milyen státuszban vannak. Ezek a feladatok ugye szűrhetők, hogyha ide hozzáadunk mondjuk egyéb tömeges feladatot, mondjuk ingatlan adatok rögzítése. De azt mondjuk, hogy minden ingatlanra hozzuk létre ezt a feladatot, legyen ez egy kritikus prioritású feladat, létrehozta az összes ingatlanra ezt a feladatot, már készíthetjük is ezeket a feladatokat. Mert folyamatban, ha valamelyik feladat elkészült, akkor ha frissítjük a feladatlistát, akkor az eltüntetésre kerül a listáról, hogyha mondjuk megnézzük a feladatokat, azoknak ugye van státusza, hogyha itt a két státuszra szűrünk, akkor látni fogjuk ezeket a feladatokat. Jó, felelőst is hozzá lehet rendelni a feladatokhoz, hogy lehet partnerekhez, fölrögzíthetők az adott személyek is, hogyha azzal az e-mail címmel, amivel én beregisztráltam, fölveszem magam a partnernek is, akkor, hogyha a feladatokra visszamegyünk, akkor itt egyrészt felelősként most már hozzárendelhető vagyok én ehhez a feladathoz, és akkor a feladat listán itt látszódik, hogy ki a hozzárendelt felelős. Itt ugye lehet szűrni is a felelősre, illetve amikor létrehozunk egy új
feladatot, mondjuk egy új bérlő érkeztetését, akkor itt, hogyha az e-mail címe, az aktuális felhasználók az e-mail címe, megegyezik, akkor alapértelmezetten a felelős felhasználó kijelölésre fog kerülni. Úgyhogy ezt érdemes lehet megtenni. Jó, itt, hogyha nem adunk meg partnert, akkor ugye partnert a feladathoz később is hozzárendelhetünk, kapcsoló szerződéseket rögzíthetünk. Én azt gondolom, hogy most így körbeértünk ezekkel a dolgokkal, hogyha valami esetleg feladatot törölni szeretnénk, akkor ugye erre is van lehetőség, mehetünk vissza a feladatlistára, és itt láthatók a rögzített feladatok. Van egy statisztikák nevű felület, itt az aktuális feladatokról láthatunk egy ilyen dashboardot, mutatja, hogy milyen feladattípusok vannak, milyen státuszokban vannak az adott feladatok, hány ügyünk van, mennyi nyitott ügyünk van. Úgyhogy itt egy áttekintő képet láthatunk az adott feladatokról. Jó, én ennyit akartam itt mutatni a feladatlistámmal kapcsolatban. Köszönöm a figyelmet, a következő videóban találkozunk.